A mi emberünk. Arcok, hangok, amelyeket mindannyian ismerünk. A mi emberünk. Minden vasárnap a Sunshine Rádióban. A mi emberünk. Kérdések és válaszok 60 percben. Szép hétvégét kívánok mindenkinek, rádiózzanak velünk továbbra, és ha szeretnék megismerni a heti mi emberünket, Szendrei Istvánt, ő a vendégem, és ott tartottunk, hogy volt tejipar, volt a Bátor Transz, kamionos cég, amelynek alapítója voltál, és fuvarozó cég, és egyszer csak kijöttek rajtad ilyen pszichoszomatikus tünetek, és azt mondtad, hogy ezt akkor abba kell hagyni, és abba is hagytad, kiléptél ebből. Nem féltél az, hogy akkor itt most vége az életnek, nincs cél, meg nincs, hogy hívják, és tönkre megy, és azt az anyagi biztonságot, amit egyébként ilyenkor tényleg félt az ember, főleg az, akinek van is, és egyre jobban ragaszkodik hozzá. Nem féltél, hogy akkor most jön a létbizonytalanság, és akkor ez még nagyobb depressziót váltott ki esetleg belőled? Nagyon jól fogalmaztad meg. A legnagyobb bizonytalanságot a saját életem megtartásának vágya jelentette, tehát annyira rendszeresek és napiak voltak, sőt napi rendszerességgel jelentkezőek ezek a halálfélelem és különböző rohamok, hogy sem energiám, sem időm nem lett volna azzal foglalkoznom, hogy az anyagiak területén most mit tudok megtartani, vagy mit nem tudok megtartani. Teljesen kicsúszott a saját életem kezelése és irányítása. Abszolút sodródássá alakult. Próbálkozásaim voltak, ugye a hagyományos orvoslás terén, ilyenkor elindul az ember, megpróbál magyarázatot találni, vagy legalábbis segítséget, hogy hogyan lehet ebből kilábalni. És mit mondtak az orvosok, mondjuk így a hagyományos? Megpróbálták a gyógyszeres kezelést, ez azt jelentette, hogy 2-3 szem gyógyszer bevétele után én a falhoz vágtam az üvegcsét, és azt mondtam, hogy inkább akkor halljak meg 33 évesen, de nem leszek sem gyógyszerfüggő, sem pedig drogfüggő. Éreztem, hogy ez nem kiút. Abszolút nem találtam ebben semmiféle olyan perspektívát, hogy tényleg megérje együttműködnöm vele, ezért fel is hagytam. Utána az alternatív gyógyászat felé fordultam. Innen kaptam több segítséget, megismerkedtem olyan irányzatokkal, amelyek kimondottan ilyen irányú problémákat kezeltek, és igyekeztek gyógyítani. Azt vettem észre, hogy kopnak a tüneteim, egyre kevesebbet vagyok rosszul, azt mindenki észreveszi, hogy beteg. Tehát ezt napról napra érezzük, a javulás sokkal ritkábban. Te elmentél természetgyógyászhoz, vagy kihez mentél? Elmentem természetgyógyászhoz, akkor kellemetlen tapasztalataim voltak első időszakban, mert bizonyára szélesebb körben kellett volna keresnem, én a legkézenfekvőbb és legközelebbi megoldásokat választottam. Viszont ahogy kezdtem ismerkedni magával a témával, magával nevezzük így az alternatív gyógyászattal, természetgyógyászattal, egyre több tanfolyamon vettem részt, kedvet kaptam hozzá. Tehát ez egy öngyógyításból indult? Ez egy öngyító mechanizmussá vált, ami gyakorlatilag még a filozófiai részét is csiszolta, tehát nem csak a fizikális részére vonatkozott, itt a napi jó érzés irányába elmozdulni, hanem valóban egy olyan filozófia alakult ki általa, amely mai viszonylatban ezt az eltelt 16 évet, 17 évet figyelembe véve egy teljesen egyéni konstrukciót és módszert. Tehát megtaláltad benne a saját stílusodat? Vagy Pontosan erről van szó. Olyan képességeket és olyan fajta érzékenységet hozott ki ez a kezdeti időszak belőlem, amelyből a későbbiekben csak profitálni tudtam. Tehát azokat a különböző beavatkozásokat, amelyeket én elkezdtem alkalmazni, ezek energetikai beavatkozások, tehát bioenergetikai beavatkozások voltak, ezeket a későbbiekben mindenütt megtaláltam bizonyos fajta irodalomban. Akkor, amikor én ezt elkezdtem, fogalmam sem volt arról, hogy én most mit alkalmazok, mit csinálok. A Gyurcsók-féle ilyen energia átadás, vagy nem is tudom. Hogyha meg akarjuk személyesíteni, akkor inkább ne ő legyen a Oké, csak azért mondom, mert abban nem nagyon hiszek. Tehát, hogy egy telefonon keresztül azt mondja, hogy figyelj ide, mindjárt adok egy kis energiát, tehát ez nem. Ebben a formában valóban nem igazán helytálló. Lehet energiát közvetíteni, ennek nincsen semmiféle időbeli vagy térbeli akadály, ezt meg lehet tenni. Viszont ez a 16 év, ami egyrészt elméleti csiszolódással, másrészt pedig nagyon aktív gyakorlati tapasztalattal párosult. A korai időszakhoz mérten már azt vettem észre, hogy én tudok segíteni másoknak. Ekkor te már gyógyult voltál? Ekkor már igen, és először csak azok az emberekkel tudtam olyan kontaktust felvenni, akik hasonló cipőben jártak, hasonló problémákkal küzdöttek.
Utána azt vettem észre, hogy egyre többen keresnek meg már másabb jellegű. De ez miből áll? Tehát mondd el mondjuk a gyógyítás folyamatát. Tehát, hogy hogyan gyógyítottad magadat, vagy mondjuk amikor a hasonló betegséggel, gondokkal és tünetekkel jelentkezők kerestek meg, vagy te találkoztál velük, akkor hogyan tudtad őket gyógyítani? Tehát azt mondtad, gyere, ülj le, kézre, tehát ezt most így képzeljük el vizuálisan, azért kérdezem. Teljes valóságában próbáltam mindig megközelíteni az embert. Úgy, mintha az valóban egy dimenzionális lény lenne, aki testből, szellemből és lélekből áll, tehát lélekkel rendelkezik. Ezt a 3-as egységet próbáltam mindig újra visszaállítani. Először természetesen a fizikális problémákra kerül a hangsúly, megpróbáljuk feltárni azokat a betegség kiváltó okokat, amelyek a fizikális tüneteket, legyen az bármiféle tünet produkálni tudják. Igen, erről már hallottam, tehát hogyha jelzem neked, hogy nagyon fáj a vállam, majd megbeszéljük adás után, illetve a bal térdem, de mondjuk ez sportsérülés volt most, nem legutóbb, de hogy ez most egy idő után nehezen gyógyul, de hogy ez az állandó válfájás, ami vissza-vissza tér, hogy ennek lehetnek valami pszichés okai is állítólag. Lehetnek, és ez, ami miatt egyedülállóvá alakult ki ez a vizsgálati módszer, ez egy nagyon komplex anyaggá vált így, nem különbözteti meg a különböző, most idézőjelben vett alkotórészeket, tehát nem csak a fizikai testre, az egészségi állapotra helyezi a hangsúlyt, hanem úgy a tudatállapotra vagy a lelki állapotra. Aha. Nagyon komoly lelki és tudati folyamatok zajlódnak percről percre, óráról órára egy emberben. Ezek a folyamatok, hogyha valami utómódon zárlatot, blokkot kapnak, bizonyos életterületekre abban a pillanatban kihatással vannak. A tudat részéről jelenik meg inkább először, tehát a mostani példát szeretnék inkább mondani. Mond. Egy 72 éves néni keresett meg, különböző izületi problémákkal, gondolta, hallott rólam, kipróbálja. Elsődleges szempont ugye fizikális állapot feltérképezése megtörtént. Megpróbáltam a tudatalattit átvizsgálni a saját módszeremmel, ami egyedülálló módszer, érintés nélkül történik, teljesen kizárja a segítőkészségét a páciensnek, tehát a páciensnek semmiféle... Hát nem kell bealudnom meg. Semmi az égvilágon nincsen szükség lazult állapotra, azon kívül, hogy egy székbe leül és csendben marad, ezen kívül semmi más teendője nincsen. És akkor te mit csinálsz? Beszélsz hozzá, vagy csak nem nézed? Beszélek hozzá, hanem egyszerűen ráhangolódok, tehát megpróbálom a kontaktust fölvenni rezgés szinten, az energiák szintjén. Ezek a rezgés szintű energiák pedig olyan információkat közvetítenek felém, amellyel gyakorlatilag még ő sincs tisztába, tehát a tudatalattia által kiközvetített információt próbálom én meg itt a mindennapok nyelvére lefordítani, és ezzel szembesíteni a maga problémájával. Hát ez olyan, mint a riportkészítés. Leülsz, és megpróbálunk ráhangolódni a partnerre, és abszolút kihozod belőle, amit hallani akarsz. Kezdek rokonságot felfedezni. Lehet, hogy én egy természetgyógyász riporter vagyok. Semmi nem vonatkoztatott el, ez a mindennapi életben ugyanígy működik. Nem akartam ezzel erre a szintre hozni. Én sem szeretem már a természetgyógyász megnevezést, mert valóban ez már több attól, és magasabb szinten van, mint csak fizikális történésekkel foglalkozni. Na, viszont így kezdtél ezzel foglalkozni, és akkor mint praxis is kiépítetted magadnak, tehát rendeltél, és akkor fogadtad ezeket a pacienseket? Rendszeres rendelésé alakult, tehát folyamatos praxissá alakult ez a tevékenység. Annyira mindennapos volt, hogy kellőképpen el is fáradtam benne, hiába mondják azt, hogy különböző technikákkal lehet az embernek állandóan regenerálni magát. Ez valóban így van, de egy idő után azért, hogyha valaki maximalista, én pedig maximalista vagyok ezen a téren, akkor belefárad és pihenőre van szükség. Na most van, aki ezt bevallja magának, van, aki nem vallja be magának. Egy pillanatra kanyarodnék vissza itt az öreg néni esetére, amikor 72 évesen megkeresett. Igen. És én a tudatalattijára való ráhangolódással megállapítottam, hogy 12 éves korában egy zaklatás áldozata volt. Ez a zaklatás, ez pontosan a nevelőapja által lett elkövetve, mire ő rögtön kétségbe esve és sírva kapott a fejéhez, hogy úristen, erről senki nem tudott, hogy létezik az, hogy 60 év elteltével valaki szembesíti ezzel a problémájával, és el is mondtam neki, hogy milyen zárlatokat okozott ez nála a tudatalattiban. Ezek a tudatalattiban lévő zárlatok milyen fizikális betegségeket vetítettek, és a későbbiekben hoztak is magukkal. Tehát egy nagyon komplex dolgot kell ezen értenünk, ami azt jelenti, hogy minden mindennel összefügg. És azt is meg tudod csinálni adott esetben, hogyha vagyunk többen egy szobában,
És akkor én előtte azt mondom neked, hogy nézd István, hogy úgy hangolódj már rá, mit tudom én, a kék kalapos úriemberre, és akkor te rá tudsz hangolódni a kék kalapos úriemberre, és nekem tudsz olyan lényegi információkat mondani róla, hogy ennek még ilyen meg ilyen problémái voltak gyerekkorában, ilyen meg ilyen gondok gyötrik most, stb. Ezt is meg tudod csinálni így? Mindent az égvilágon. Hihetetlen. Minden információt meg lehet szerezni. Akkor te egy ilyen human resource manager is lehetnél, aki megmondja, a dolgozót veszünk fel, akkor behívnálak, és akkor megbeszélni. Most nevetni fogsz, mert valóban hívtak ilyenre? Volt már rá példa, igen, aha, hogy segítséget nyújtottam. Ez Nyíregyházán induló biztosító társaság volt annak idején, aminek az igazgatója felajánlott nekem egy igazgató helyettesi széket, hogyha a képességeimet felhasználjuk. Ez szép. Az üzlet boldogulására. Ez szép. Nemet mondtam. Innen folytatjuk. Szendrei István a vendégem, akivel egyre jobban belemelegettünk, de még van egy megszólás, még egy etap, amikor is arról beszélünk, hogy ebbe is azért el tudtál fáradni, és egy kicsit kizökkentél egy pár évre ebből. Legalábbis te azt gondoltad, hogy kizökkensz, majd most már újra Nyíregyházán vagy. Hogy ez mind hogy történt, erről beszélgetünk még néhány percig a vendégemmel, Szendrei István.